Üdvözlöm! Borsi Erzsébet vagyok, és a Biohumana honlap csiráztatás házilag cikksorozatának videófelvételét látja, melyben szeretném bemutatni a biocsíra készítés itthoni teendőit a saját konyhámban. A csiráztatásra legalkalmasabb ez a kerek edénykészlet, ami 4 tagú, az alsó egy zárt, amiben vizet tárolok, 2 átlátszó csíkos és egy színes csíkosból áll. Ha önök többet látnak, az azért van, mert amikor rákos voltam, akkor nagyon sok csírát fogyasztottam, és nekem nem volt elég egy készlet. 2 vettem, így én egy egész tornyot tudok építeni biocsírából. A toronynak a záró edényének az egyik készlet zárt részét használom, és erre szoktam átpakolni a tornyot. Mindig azzal kezdek, hogy a vizet kicserélem, minden egyes mosáskor cserélem a vizet, egy kicsit kimosom, és félig eresztem friss vízzel. Erre következik a frissen áztatott, ebbe az edénybe áztattam be a magot, ez éppen lucernamag, és ezt öntöm bele az edénybe. Ennyi az egész. Most átmosom, hagyom lecsorogni, és félrefordítom, és a pangóvíz így folyik ki még. És ráhelyezem a vízre. És szépen egymás után mindegyik tálcába levő csírát megmosom, félrefordítom, kiengedem belőle a pangóvizet, és ráhelyezem egymás tetejére. Az lepkeszett csíra volt, ez káposztarepce, ez körülbelül 2 nap múlva lesz jó, az holnapra jó lesz. Itt egy fogyasztható napraforgó csíra. És még a ma fogyasztott retekcsírának a maradéka. Sajnos a magok se egyszerre csíráznak, tehát ezek már a lustább magok. És ezt lezárom a másik edénynek a zárt részével, és kész. Ennyi volt a feladat egy napra. Mint láthatták, nem túl sok a teendő. Én ajánlom önöknek, hogy illesszék bele a napi teendőjükbe, mert egységnyi felületen több négyzetméternyi biokertet tudnak így előállítani, akár a 8. emeleten, és nagyon-nagyon hatékonyak a csírák. Tehát ezekről már írtam, egy az egyben megtapasztaltam ezeknek a hasznosságát, a vitalitást, fantasztikus erőt kölcsönöznek nekünk. Fogadják el ezt az ajándékot a csíráktól, tegyék a magukévá, hisz minden embernek szüksége van erre. Jó egészséget kívánok!